A borús, hűvös idő miatt lassabban gyülekeztek a családok a vezérparkban megrendezett gyermeknapi programokra. Azonban mire a sztárvendég, Szandi megérkezett, megtelt a színpad előtti tér, és egy időre a nap is előbújt. 13 órakor kezdtük a rendezvényünket. Először Bebesi Csaba mondott a gyerekeknek egy mesét, illetve már kettőt, mert többre volt igény. Utána jött a Széchenyi Zsigmond általános iskolának, a tornászainak a bemutatója. Ők is egy nagyon szép előadással örvendeztettek meg bennünket. Már régen nem léptek fel, és most nagyon újdonság volt szerintem mindenki számára. Benkéni Juhász Márta készítette fel a gyerekeket. Ezt követően pedig a Széchenyi Zsigmond általános iskolából szintén a néptáncosok, a Kis Csipás és a Kis Csapás néptánc együttes lépett fel. Ők a Cupon Péternek a felkészítése alatt nagyon-nagyon egy fél órás előadást hoztak el nekünk. Már jó pár évvel ezelőtt, azt hiszem 2017-ben közösen szerveztük, akkor még a Faluház mellett a Baracsi Nagycsaládos Egyesület a tűzoltósággal, a Baracsi Önkéntes Tűzoltó Egyesülettel, valamint a rendőr, vagy polgárőrséggel együtt egy nagy gyereknapot, és most úgy gondoltuk, hogy újra összefogunk, és megint közös erővel összehozunk egy gyereknapot. Most ugye itt a vezérparkban vagyunk, elég nagy a hely is, úgyhogy itt több program is áll a rendelkezésre mai napon a gyerekeknek. Nagyon sok árus is érkezett. Igaz, hogy az idő nem kedvez nekünk, de azért örülünk annak is, hogy ennyien eljöttek. Mai napon 17 órakor Szandi fog fellépni a színpadon, úgyhogy őt várjuk nagy szeretettel. Már régóta igény volt rá, nagyon sokan kérték tőlünk, hogy hívjuk már Szandit meg egyszer egy gyereknapra, és most adódott a lehetőség, és éltünk is vele. Gyermekek és felnőttek egyaránt nagy örömmel fogadták Szandit, aki régebbi és új dalokkal örvendeztette meg a közönséget. Elmondta, hogy számára mindig kedves ünnep volt a gyermeknap, amikor szülei különleges élményekkel ajándékozták meg, és ezt a hagyományt saját gyermekeivel is folytatja, bár amióta énekel és amióta a gyermekei tanulás mellett dolgoznak is, az ünneplés eltolódik. De hiába nőnek fel a gyerekek, a gyermeknapot mindig megtartják. Az utolsó számnál színpadra hívta a gyerekeket, a koncert után autogramot adott, és közös fotó készítésére is volt lehetőség. Hát igyekeztem olyan műsort összeállítani, hogy a gyerekek és a nagyobb gyerekek is jól érezzék magukat, vagyis a szülők, mert azért nagyon fontos számomra az, hogy a szülők se unatkozzanak. Egyrészt ez az egyik, a másik pedig az, hogy azért tőlem nem a gyerekdalokat várják, hogy boci-boci tarkát, vagy ilyesmit fogok énekelni, meg azért a mai gyerekek azok már úgy vagányabbak is talán. Szóval tőlem azokat a slágereket várják, amik hozzám kötődnek, és amiket általam szerettek meg. Úgyhogy hoztam régieket, újakat, és tényleg igyekeztem úgy összeállítani, hogy mindenki jól érezze magát, még a nagymamák is. Mint civil gyerek, és nem ismert énekesnő, 13 éves korom előttről vannak ilyen élményeim, olyankor mindig valami családi közös programot szerveztünk, mert hogy én azt gondolom, otthonról is ezt kaptam, meg én is így gondolom, meg a férjem is így gondolja, hogy a legnagyobb ajándék egy gyereknek az élmény, hogyha élményt kap, és azok mindig megmaradnak egy életre, hogyha az olyan. És tényleg mi ilyenkor mindig kirándultunk, vagy elmentünk együtt valami olyan helyre, olyan jó időt töltöttünk együtt, órákat, amik egy életre megmaradtak bennem. És aztán 13 éves koromtól pedig gyereknapon, akkor még gyerekként már szórakoztattam a közönséget, mert hogy 13 éves korom óta énekelek, úgyhogy onnantól kezdve már ezek az úgymond civil gyereknapok elmaradtak, onnantól kezdve gyereknapon már dolgoztam. Olyanok nálunk a gyereknapok, hogy soha nem gyereknapon ünnepeljük a gyereknapot, mert olyankor azokon a hétvégéken mindig fellépéseim vannak, és a gyerekek ebbe születtek bele, úgyhogy számukra teljesen természetes az, hogy anya meg apa, ugye, mert hogy most már ez a beálló zeném, a férjem csinálja a technikát, úgyhogy ő a hangmérnököm,
minden egyes fellépésre saját technikával megyünk, tehát ilyenkor anya meg apa dolgozik, ezt ők ebbe születtek bele, és ilyenkor mindig megbeszéljük, hogy mi az, amire esetleg vágynának, hogy hova menjünk, mit csináljunk, milyen élményt éljünk át együtt, és akkor ilyenkor szoktunk olyat csinálni, hogy elmegyünk szabadulószobába, ez most a legújabb hobbink egyébként, szabadulószobába menni, és nagyon jó érzés látni például egy ilyen helyen, amikor a gyerekek okosabbak nálunk, és jobban megfejtik a dolgokat, mint mi, vagy elmegyünk gokártozni, vagy valami ilyesmi, de van, hogy azt kérik, hogy akkor szálljunk bele abba, hogy ők most szeretnének, gyűjtenek mondjuk egy új laptopra, vagy új telefonra, vagy ilyesmi, akkor abba szálljunk bele gyereknap alkalmából. Szóval ilyeneket is szoktak kérni, mert hogy ugye nekünk mind a három gyerek az iskola mellett dolgozik, mert mi ezt nagyon fontosnak tartjuk, hogy meg tudják becsülni, a pénz értékét tudják, és hogy tudják azt is, hogy azért meg kell dolgozni. Úgyhogy Domonkos fiunk, aki 20 éves, most már 4 éve dolgozik egy gyors étterem láncnál diák munkában, most fog egyébként érettségizni, mert egy évvel tovább járt mindegyik is óvodába, és 5 osztályos gimnáziumba jártak, úgyhogy így 20 éves korukban érettségiztek. Blanka lányunk most Amerikában babysitterkedik, de évek óta babysitterkedik Magyarországon is, már az egyetem mellett is, ahol most passziváltatta magát, és most dolgozik az étteremlánchoz, vitte a Domonkos fiunk az öccsét is, hogy akkor menjen oda diák munkába. Szóval, hogy nekik most ez a gyereknapi hétvége is, még nekik is munkával is telik, mert hogy dolgoznak, de szóval, hogy tényleg érzik azt, hogy gyűjtenek valamire, a kis pénzükből, amit ők keresnek meg, és akkor van olyan, hogy most már azt kérik, hogy akkor abba szálljunk bele, és akkor meg tudják venni maguknak az új telefont, vagy ilyesmit. Még az anyukám is szokta kérdezni, hogy mit kérek gyereknapra, mert hiába vagyok már felnőtt, 3 gyermekes édesanya, és a testvérem szintúgy, akkor is neki a gyerekei vagyunk. Amennyiben ön is fontosnak tartja, hogy összeállításunk másokat is elérjen, kérjük, lájkolja és ossza meg videónkat!